Sziasztok! Köszöntelek benneteket ismét hulladék nélküli otthonomban. Most az egyik műanyag kaspót fogom kicsinosítani. A szobanövénynek egyelőre nincsen szüksége átültetésre, de nem tetszik ez a műanyag kaspó, így kicsit természetesebbé teszem. Szeretem felhasználni azokat az anyagokat, amiket a kertemben vagy az otthonomban találok. Így vagyok ezzel kaspóval is. A kertünk fáiról lehulló ágakat fogom felhasználni. Azt gondolom, hogy az otthon felelhető eszközeinknek, vagy a kertben található anyagoknak a felhasználása a lehető legjobb választás környezettudatosság szempontjából. Miután megfelelő méretűre vágtam a faágakat, kenderspárgával összekötözöm őket. Nem volt egyszerű ez a feladat, többszöri nekifutásra sikerült csak megtalálnom a megfelelő módszert. A pár órás alkotás végére végül ilyen lett a kaspom. Azt gondolom, hogy sokkal szebb, mint egy csupasz műanyag kaspó. A fürdőszobánknak egy mutatós darabja lett így ez a virág. Ha tetszett a videó, megköszönöm, ha nyomtok egy lájkot. Köszönöm, hogy ismét velem tartottatok, egy hét múlva ugyanekkor találkozunk. Sziasztok!